Jó reggelt! Áldott napot! Isten népe, ébresztő! Győztes, sikeres, áldott, teljes, királyi papság és szent nép! Isten népe, ébresztő! Halleluja, Isten népe, ébresztő, gyönyörű, csodás, áldott napot kívánok neked, Isten népe. Egy nagyon inspiráló címet hoztam, a mai rapszódi címe: Vezest őket a jó irányba. Példabeszédek 22:6. Taníts a gyermeket az ő útjának módja szerint, míg mikor megvénhedik, el nem távozik attól. Ezt csak hozzáfőzném, hogy azt, amit kiskorban te, mint szülő, lefektetsz a gyermekedben, igazságként, a lelki ismerete, a lelki ismeretében az nagyon mély lenyomatot fog hagyni. Amire tanítod őt kiskorától fogva, amit belefektesz, amit bele nyomsz a lelki ismeretébe, vagy bemutatsz Istenről, attól idős korában sem fog eltérni, ha ezek helyes értékek. Nagyon fontos a jóra tanítani a gyermekeket, nagyon fontos a jóra tanítani a megfelelő értékekre, főleg a mai világban, hogy ahogy növekszenek, a lelki ismeretük által a Szent Szellem tudjon hozzájuk szólni, azon keresztül, amiket megtanultak. Ezért fontos, hogy igei alapokon neveld a te gyermekeidet. Mi éppen, amikor egy házaspárral elmentem valahova szolgálni, és meséltem nekik a gyermekkorunkról, hogy minden reggelt és estét áhítattal kezdtünk és fejeztünk be. Nagyon-nagyon sok évig minden reggel imádkoztunk, pásztor imádkozott értünk, megáldotta a családját, kézrátétellel minden nap. Amikor tinédzserek voltunk és lázadtunk, húztuk el a fejünket, mert nem akartunk imádkozni. De akkor is imádkoztunk, vagy például így nevelték belénk a gyülekezetbejárást. Ugye most már tudom az igét is, hogy senki ne adja el a maga gyülekezetét, mert a napok gonoszak, de nem kellett engem tanítani a gyülekezetbejárásra. Mert a lelkiismeretembe volt írva az, hogy vasárnap nekem a gyülekezetbe a helyem. Azon keresztül, amit a szüleim belém fektettek, én a tizedről nem tudom, mikor hallottam tanítást, vagy mi, most már persze tudom a tizedről szóló igét a Malakiás könyvében, vagy hogy adott Ábrahám Sálem királyának tizedet mindenből. De régen semmit nem tudtam a tizedről, vagy az adakozásról, de a szüleim életében láttam. És ez lenyomatot hagyott a lelkiismeretemen, a szellememen, és én is elkezdtem vetni. Tehát amit látnak tőled a gyermekeid, amire megtanítod most a gyermekeidet, attól, ahogy növekszenek, nem fognak eltérni. De hogyha el is térnének, a Szent Szellem a lelkiismeretükön keresztül irányítani, és útmutatást fog nekik adni, hogy a rossz irányba mennek. Ezért már kiskoroktól kezdve legyen az igével közösségük a gyerekeknek. Már nagyon fiatal koromtól kezdve először otthonról, majd azután a gyermekek gyülekezetének az inspiráló bibliai történetén keresztül elkezdtem tanulni a hittel teljes bibliai karakterekről és azokról a dolgokról, amelyekben követni kell őket. Tanultam például Sámsonról, egy legendás izraelitáról, aki születésétől fogva nazír volt. Harcos és bíra volt, és bámulatos erejéről volt híres. Vezette és megmentette az izraelitákat, népét a filiszteusok elnyomásáról. Ott van Dávid lenyűgöző története is, aki lefejezte az ellenséget, a gáti Góliátot, mivel terrorizálta Izrael fiait. Márdokás és Eszter története szintén nagyon inspiráló volt. Olvastam, hogyan védték meg a zsidó népet a teljes megsemmisülés fenyegetésének közepette. Hámántól Isten embereinek esküdt ellenségétől. Mindezek továbbá a proféták, az apostolok történetei a Bibliában formálták a gondolkozásmódomat, jellememet, az elkövetkezendő éveimet. Legfőképpen Jézus élete tett rám mély benyomást, mert Isten
mutatta be. Képes voltam gyorsan felismerni a megfelelő példaképeket a Bibliából a fejlődő éveimben. És az, amiért fontos tanítani a gyermekeket az útra, amelyen járniuk kell. Hadd ismerjék meg már korán Isten igényének, Isten igényét a kiváló bibliai karakterekkel. Van realitás rapszódiája gyerekeknek, fiataloknak, tinédzsereknek is. Használd ezeket és minden egyéb gyermekeknek szóló kiadványunkat, hogy felneveld és kiképezd gyermekeidet. Légy hatással rájuk, hogy bajnokként, a világ megváltoztatójaként gondolkozzanak. Pozícionáld be őket, hogy gondolkodjanak másképp, hogy innovatív és probléma megoldók legyenek. Veszesd őket a jó irányba, és soha nem fogják eltéveszteni az utat. Tehát tanítsd a fiaidat azon az úton, amelyen járniuk kell. Több éves korukban se fognak eltérni attól, hanem a lelkiismeretük és a karakterük és a jellemük azon az úton fog menni, amit te tőled hallottak és láttak. Nagyon nagy felelősséged van a gyermekek életében. Egyszer azt mondta egy pedagógus, adjon a nekem 0-7 éves korig egy gyereket, és olyanra formálom, amilyenre akarod. Tehát a gyermekeknek, főleg életvitelük első korszakában nagyon fontos, hogy mit látnak, mit hallanak tőled. Tanítsd őket a megfelelő dolgokra, tanítsd őket Istennek az igéjére. Mondjátok utánam az imádságot, drága atyám! Imádkozom a kegyelem munkájának növekedéséért, és nagyobb bátorságért a gyermekek szívében, az egész világon, hogy elvigyék Krisztus szeretetének az üzenetét a többieknek jelekkel és csodákkal, az iskolájukba, otthonukba és a társaik közé. Jézus nevében, amen. Krisz pásztoréknál 2-3 éves gyerekek már nyelveken tudnak szólni. Biblia körön vannak, és megtanulják azt, hogy kicsoda Jézus. Kívánom azt, hogy te is így neveld a gyermekeidet. Én nagyon sok zsoltárt akkor tanultam meg, amikor mi a családdal megvallottuk a zsoltárokat, de éveken keresztül. És több ige szakasz csak azért tudok, mert kiskoromban ezek meglettek tanítva velünk, és kellett mondanunk pásztor után őket. Rejtsd el a gyermekeid szívébe az igének a magját, a helyes identitásnak a magját, a helyes Isten képnek a magját, hogy ne térjenek el attól. Köszönjük ezt neked, Uram. Igen. Így kívánok neked gyönyörű, áldott, dicsőség teljes magot. Nagyon örülök, hogy velem tartottál. Isten áldjon meg benneteket. Jó reggelt! Áldott napot! Isten népe, ébresztünk! Győztes, sikeres, áldott, teljes, királyi papság és szent nép! Isten népe, ébresztünk!